A suli. 4. rész. Írta Stephen Hollander. Milyen mohón tülekszik az ifjúság a tudás forrása felé. Rendezte Stephen Rodman. Meg hogy végignézze, hogyan verik egymást lapos. Mi van? Bunyó! Hol van Fancher? Ma ő az ügyeletes. Jó reggelt. Jó reggelt. Hol van Mr. Fancher? Azt hiszem, ő van felül. Na most már alul van. Fejfogással fogja Mr. Browlit. Én vagyok a rangidő. Szlovák nekem ígérte. Nekem azt mondta, ha egyszer szívrohamot kapok és felfordulok az órán, tiéd a parkolóhelyem. Nekem is ezt mondta. Hagyjátok már abba, fiúk. Kretén vagy Browli. Én holnap nyithatok egy műhelyt, és óránként 400 dolcsit keresek. Te mennyit vagy képes összehozni? Kérem, uraim, oldjuk meg a kérdést felnőtt módra. Gondoltak már arra, hogy sorsot húzzanak? Fej vagy írás? Dobjanak fel egy érmét, az a legbiztosabb módszer. Azt hiszem, ez a dolog már nagyon elmérgesedett emövé. Értem. Rám bízzák a döntést. Jól van. Megfontolás tárgyává teszem a dolgot. De addig sem akarok több verekedést. Szóval én szeretem őt, de ő nem tudja, hogy szeretem őt, mert sosem mondtam neki, hogy szeretem őt. Mert ha mondtam volna, hogy szeretem őt, akkor sem szeretne engem úgy, mint ahogy én szeretem őt. Egy kicsit fárasztó vagy, Louis. Bocs. Gyere, segíts! Azért nem kell emiatt teljesen begolyóznod. Minden lány egy titok. Másfajták, mint mi. Légy bátor. Képes vagy rá, Louis? Nem. Pedig bátornak kell lenned. Kezdj el járni vele. Vegyél részt a dolgokban, amelyekben részt vesz. Komolyan beszélek. Különben halálod napjáig így marad minden. Lehet, hogy fiatalon halok meg. Iskolai közleményeinket halljátok kedden, október 26-án. Ami a mai menüt illeti, a leves továbbra is a szokásos borsó, az ebédfénypontja pedig tonhalszeletek rántva. A szavazólapokat a legek és a legvalószínűbbek megválasztásához csütörtökön fogjuk begyűjteni az osztálytermekben. A szavazás tanácsadói bizottságának a döntése szerint a legvalószínűbb, hogy átoperáltatja a nemét kategória, nem kerül megszavazásra. Newton első törvénye leszögezi, hogy minden test megőrzi nyugalmi állapotát, vagy egyenes vonalú egyenletes mozgását, amíg a reálható erők következtében nem kényszerű ezen állapot megváltoztatására. Ügyölök rá, hogy kivel szemez. Nem az én dolgom. Newton harmadik törvénye pedig... Elnézést, vettük már a másodikat? Nem, még nem vettük. Oké. A második törvény leszögezi, hogy a mozgásmennyiség változása arányos a hatóerővel. Vegyünk példának egy 100 lóerős motort, és szereljük be egy motorkerékpárba, vagy egy buszba. Szóval Cody Rome-mal szemez. Remek. Nem, mintha vissza akarnám őt szerezni. Cody Rome az, ugye? Kicsoda? A srác, akivel jársz.
Én nem járok senkivel a világon. Olyan gyorsulást okoz, amely arányos a hatóerővel. Micsoda barom vagyok. Miért csináltam ezt? Már nem is járunk együtt, csak barátok vagyunk. Örülnem kéne neki. Örülök neki. Miért nem ismered be? Nem várhatná ez az óra utánig? Oké? Írjátok fel a feladatot. Mi az? Kölcsön adnál egy ceruzát? Some ground. There's getting lost in getting found. Hey, yo, the laws of motion make the world go round. Mysterious forces are at work in matters of emotion. Just an innocent gesture from the heart can start a serious commotion. Just a nudge of gravity, an atom shining apple fall. It dives in. And suddenly, they're climbing the wall, learning the laws of motion, all together now. The laws of motion are learned together, learning the laws of motion. Find a way somehow to see the rules of physicality. Law number 1, to make a body move, you gotta give it a push to get it into a groove. Law number 2, as everybody knows, how hard to shut is how far it goes. Law number 3 can't be denied. You feel the heat melt when the two collide. Oh, go, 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 go. Oh yeah, go, go. Oh yeah. Learning the laws of motion, all together now. The laws of motion are learned together. Learning the laws of motion. Find a way somehow to see the rules of physicality. Ezek nem diákok, ezek óriási meztelen csigák. Felmásznak a székeikbe, bambán bámulnak rád, és közben így mozgatják az antennáikat. Aztán lemásznak, és undorító nyálas nyomot hagynak maguk után a padlón. Rágógumi a székek alatt. És a következő szeptemberben egy újabb csoport meztelen csiga veszi át a helyüket. Született pedagógus. Hé, mindenki! Találjátok ki, hogy min van. Veled született vagy ragályos? Fiú. Azt akartam mondani, mielőtt otromban félbeszakítottak, hogy nálam vannak az ezévi jelölések. Úgy tudtam, csütörtökön gyűjtik be őket. Cseréltem egy gyerekkel. Cserélt egy gyerekkel? Üzletet kötöttem egy gyerekkel a bizottságból, és elkértem a lapokat. Van még kérdés? És ő mit kapott? Nem bukik meg. Még ma szándékozik felolvasni Mr. Browley? Igen. Oké. A legvalószínűbb, hogy sikeres ember lesz kategóriában Alicia Cooper és Scott Groves. Scott Groves. Majd teszek róla, hogy a kis tetű még az évet sem végezze el. Oké, az iskola szellemét legjobban Rákérne képviselő... végre a fontosabb részére? Oké. A legnépszerűbb tanár kategória jelöltje. Az, aki az elmúlt 5 évben zsinórban nyert, John Dearborn. 5 év zsinórban? Ez nem jelent semmit, csak teszem a dolgomat. Azt hiszem, a gyerekek egy... Valamint egy újonc a tanári karban. A váratlanul érre törő Miss Donna Madonna szíveket tipor halomba. Ridlá.